Itt vannak a töltek, ne félj, csak figyelj. A számláló meg a nevező az, amit figyelj. Felül a darab, alul a rész. Ha megérted a matekban, te leszel a kész. Egy egész, az mondjuk két felet ad. Ha van három negyed, az már majdnem nagy. Egyszerűsíts azt, ha lehet. A tört lesz szép, és mindenkit megnevettet. Közönséges törtek, na most gyerünk hajrá. Számláló nevező, ez a matek alapváza. Egészből törtek, darabokra szedtet. Közönséges törtek, ezt megérted egy percben. Ha a nevező nagyobb, az a tört kicsi. De ha egyenlő az egész, ugye vágod kicsi. Törtet szorzol, számolj szimplán. Számlálod számlálóval, és mehet a szép szám. Osztás, fordíts meg a második törtet. A nevezőből számláló lesz, így megy. Törtekkel játszani nem nehéz ügy. Ha egyszer ráérzel, a matek csak szügy. Közönséges törtek, na most gyerünk hajrá. Számláló nevező, ez a matek alapváza. Egészből törtek, darabokra szedtet. Közönséges törtek, ezt megérted egy percben. Ha a nevező nagyobb, az a tört kicsi. De ha egyenlő az egész, ugye vágod kicsi. Törtet szorzol, számolj szimplán. Számlálod számlálóval, és mehet a szép szám. Osztás, fordíts meg a második törtet. A nevezőből számláló lesz, így megy. Törtekkel játszani nem nehéz ügy. Ha egyszer ráérzel, a matek csak szügy. Közönséges törtek, na most gyerünk hajrá. Számláló nevező, ez a matek alapváza. Egészből törtek, darabokra szedtet. Közönséges törtek, ezt megérted egy percben. Tört egyszerűsíthető, ha van közös osztó. A 4-8 lesz légtek, mit tanul a profi. Ha vegyes szám jön, ne ijedj meg tőle. Egész meg a tört együtt táncol a kört. Szóval vegyétek elő a papírt, a cerkát. Rajzolj pizzát és oszd szét a szeletek világát. Matek király leszel, csak figyelj, ne add fel. A törtek mestere leszel, ha gyakorlod rendesen. Közönség.